szerint, hiszen ugye egy szerelmes párról van szó, reményeink szerint hamarosan kis Rika kölykök is születnek majd, de akkor beszéljünk egy kicsit, meg is érkezett a gondozó, amivel láthatjuk, hogy mennyire közeli a kapcsolata a Mindráinknak. Rika kölykök is születnek, akik olyan 40 napos korukban nyitják ki először a szedüket, majd 60-65 napos korukra sajátítják el az úszás sportéjait, ami úgy történik, hogy ha kiállítja őket a part szélére, belelöki őket a vízbe, és mind aktív visszatért segítenek folyamatosan a kisebb vikrák nevelésében is. Legközelebb 14 órakor lesz még videóvezetésünk, mint mondtam, ezután még következik 15 órától egy korróránetetés, mint az épület mögötti dísztónál, ezt is érdemes majd esetleg megtekinteniük. Egy-egy etetés után egyébként a vidráink lemennek ide a vízlakni sodrójukba, lepihennek, kipjelik az edéssel járó páradalmaikat. Még egyszer mindenki megkérnék, hogy a vakút legyenek szívesek kikapcsolni a fényképezőgépeiket. Ide lent a -1-en, -2-ön egyébként is tilos a vakú használata, ez több táblával is jelentve van. Tehát általában kipilyenik itt a víz alatt a fáradalmakat, az evéssel járó fáradalmaikat. Úgy akarják a két első lábukat, mint a kezeik lennének és folyamatosan segítik magukat. Van, hogy akár a gondozók nyakába is felmásztak, ilyenkor akár a gondozóknak is üt egy-két falat. Sőt, van, hogy akár 4 lábon állva kérik a falatokat, ilyenkor szinte megtekerednek egy-egy falatért.